videót akartam csinálni, nem tudom, még mindig ez a háttérképem, azóta se váltottam át, hogy megmutatom, hogyan tudok engem gyorsan, de azért aktívan befendelni. Az a baj, hogy én már nem játszottam 3 napja. Ja, kb. Nem játszottam 3 napja. Így néz ki a skinem, így. Megvárom, ameddig befendeljetek. Nem fogok itt tudni elbelépni a B-jótba, mert nem otthon vagyok, hanem az egyik hovajomnál, és lehet, hogy csak az otthoni netemhez fog tudni eljutni. Nálatok még pörög, de nálam már rég betöltött. Véletlenül sokat kéne várni, és nehogy valaki addig szétjopjon. Hát én nem engedem, hogy más is bejoinoljon. De persze! Stemus! Most szerintem... Lehet, hogy nem fog tudni betölteni, akkor nem baj, mert a holnapi videómban majd biztos, hogy... Igen, bocsánat, hogy nem volt kb. 2 hónapja videó. Az azért nem volt, mert... nem akarom elmondani. Amúgy ez nekem iPhone-on van. Ja. Jó, nem baszagunk. Jó, hagyjuk ezt, hanyagoljuk. Hát amúgy vannak ilyen játékaim. És be is tudtok engem fendelni. Nem tudom, hogy most ki van meg nekem. Hagyjuk. YouTube-ban is be tudtok engem, vagyis YouTube-ban is engem be tudtok jelölni. Ez úgy járt, hogy ide megyünk, beírunk ide, igen, ez az egyik barátomnak a teória, szóval ide írjuk, hogy ide megyünk, és innen ki kéne keresni az én csatornámat.